annyira butuskák, sőt elég aktívak. Ahogy minket meglátnak itt mozogni, hogy a hangunkat hallják, ezerrel ők is lejönnek, és itt mindjárt, hát lehetett is látni, hogy alig várták, hogy foglalkozás lesz. Olyan lesz, mint két gyerek, és ennyire kis aranyos mosolymat itt tett belőle. A másik nagyon fontos dolog, amiért ezt a tréninget ugye ezt be kellett vezetnünk, az pedig az állatoknak az egészségügyi állapota, amit már ugye elkezdtem mondani. A másik nagyon fontos, hogy oltás beadása. És képzeljétek el, az régen milyen nehéz volt. Egyes állatot például el kellett altatni ahhoz, hogy egy oltás, akár egy veszettséget be tudjunk adni, vagy egy sebet lekezelni. Most körülbelül így ennyi. Meg is kapta az oltást, kaphat egy tapsot, mert ő oltás lett, most olta konkrétan. Sok munkámban nem került, régen ez azért egy-két harapással biztosan, hogy járt. Köszönöm édes, Pacsi, megvolt. A harmadik nagyon fontos, és ezt ti magatok is ki fogjátok találni, mert meg tudom például azt tenni, Nem akarsz hozzá nem mászol, sikít föl, föl. Nem akarnak. Meg kéne tennem. Ugye, hol van az? Bemozgatjuk őket. Mindjárt megcsináljuk. Sikít föl, föl, föl. Nem morog, föl. Föl. De most valahogy nem akarnak. Mindjárt összehozzuk, nem baj az. Kicsit leakadt a műsor. Szerintem a ketten vannak ráakadva. Lényeg a lényeg, hogy le tudom őket csalni. Tehát legtöbbször